35. ének Kullervó, kalervó mogzat, a kék kapszás ukkófi. Ottan éldegélt továbbra apja anyja oltalmába. Nem kapott nagy értelemre, nem volt benne férfi elme, hogy nevelték kurtán furcsán, dajkálták kicsinyül durván, furcsa felnevelőjénél durva dajkálója mellett. A fiú dolognak álló munkába feszült a válla, neki fekszik, hogy halásszon, nagy hálóval csónakázzon, Maga ő szavát im szabja, véli az evezőt fogva. Vonjam-e egész erővel, húzzam tőlem telhetőleg, vagy esetszerűleg vonjam, szükségszabta módon húzzam. Kormányos a kormány mellől mondja szóval, fölfeleli. Vonjad bár egész erővel, tőled telhetőleg húzzad, csak a csajkát szét ne zúzzad, csak ne törd az evezőt el. Kullervó kalervó magzat vonja ím erőn erővel, tőle telhetőleg húzta, fahorgait széjjel zúzta, eltépte boróka ívét, nyírfacsónakot szanaszét. Megy kalervó, megnézeli, szóval mondja fölfeleli. Nem lesz csónakos belőled. Összetörted a fahorgot, szerte a boróka boltot, ízekre a nyírfa évet. Menj gyalomra, turbukolni. Turbuklónak jobb fogsz lenni. Jegyzet, turbukolni, halászati műszó. Kullervó, kalervó magzat, én gyalommal turbukol, maga ottan turbukolva szóval mondja fölfeleli. Turbukoljam teljes vállal, férfi mód neki feszüljek, vagy vonjam esetszerűleg, szükség szerint turbukoljam. A vonó szavát ím szabja. Hogyan tudnál turbukolni, ha nem teljes vállal vonnád, férfi módra meg nem fognád. Kullervó-kalervó magzat teljes vállal turbukolja, férfi módra meg is fogja, vizet kásává kavarja, gyalmot kótszá turbukolja, a halakat enyvén gyúrja. Megy kalervó, megnézeli, szóval mondja fölfeleli. Nem lesz turbukló belőled, gyalmom kótszá turbukolád, Usztatóim porrá pallád, köteleim rongyárontád, menj inkább adót bevinni, földnek terhét megfizetni, Útra termettél te nyilván, ösvényen, ügyes bleszeltán. Kullervó, kalervó magzat, a kék kapcás ukkó gyermek. sárga hajjal fényeskedő, bőrcipővel ékeskedő, mégyen az adót bevinni, földnek magját megfizetni. Adó terhét, hogy letette, föld magjait megfizette, legott szökken számfarába, kapaszkodik kosarába, hajt hazafelé javába, utaz önnön otthonába hajt szaporán csak úgy csattog. Méri útját, amint hajt ott vejnő téres tisztásain, rég megművelt írtásain. Egy leány akad eléje, aranyhajú hajt feléje, ottan vejnő írtásain, rég megművelt tisztásain. Kullervó, kalervó magzat megállítja, ményét menten ott a lánykát hívogatja, hívogatja, csalogatja, Gyer, kisasszony, a kasomba, Feküdj hátra bundáimra. Szól a lánya lábszánkáról, Incseleg az illangáról. Halál kapjon fel kasodba, Korság bújjon bundáidba. Kullervó, kalervó magzat, A kék kapcás ukkó gyermek, Vesszővel a fürgét vágja, Gyöngyös végüt sördít rája. Fut a fürge, szépen halad, Fut az út, a szánkó szalad, Hajt előre csak úgy csattog méri útját, amint hajtott a tengernek téres hátán, véghetetlen vízhatárán. Egy leány akad eléje, bőrcipős evesz feléje a tengernek téres hátán, véghetetlen vízhatárán. kullervó kalervó magzat megállítja lovacskáját, igazítja szépen száját, egyengeti mondókáját. Jöjj fel, kedves én kasomba, földnek fénye útaimra. Szól viszontag a leányka, a bőrcipős visszavágja. Túlani kapjon fel kasodba, mana menjen véled útra. Kullervó, kalervó magzat, a kék kapcás ukkó gyermek, Vesszővel a fürgét vágja, gyöngyös végütt sördít rája. Fut a fürge, szépen halad, száll a szán, az út leapad, Hajt előre, csattog, pattog, méri útját, amint hajt ott, Éjszak észak tisztásai táján, Lapországnak térhatárán. Egy leány a eléje, cinkeblű koszok feléje, észak tisztásai táján, Lapországnak térhatárán. Kullervó, kalervó magzat, meglassítja lovacskáját, igazítja szépen száját, egyengeti mondókáját. Száj szűzecske szánkasomba, takaromba, gyöngyöm adta, adok almát, enned abba, diót rágítsálnod rajta. Szól viszontag a szüzecske, a cín mellő ráförmedve. Köpök kófic korbélyodba, kótyon fittya kosaradba, hideg a takaró alja, zordon élet van a kasba. Kullervó kalervó magzat, a kék kapcás ukkó gyermek kapja szűzét számfarába, rántja rögtön kosarába bundája fölé keríti, takaró alá teríti. A kisasszony ottan mondja, a cím mellő rámordulva. Engedj engemet szabadon, hadd menjen a kis hajadon, hitvány embert, hogy ne hajjon, íg ézengúzt ne uraljon, vagy kirúgom a fenekét, szedem léceit szanaszét, magát szánkót széjjel töröm, kiskasodat porrázúzom. Kullervó, kalervó magzat, A kék kapcás ukkó gyermek, Kinyitá a pénzes ládát, Felpattintja szifrahátát, Megmutatja mind ezüstjét, Vég posztóit teríti szét, Sok kapcát, aranyos szélüt, Övet, szép ezüst szegélyüt. A posztó bolondát tette, Pénzalábáról levette, Ezüst csalta, csábította, Arany eltántorította. Kullervó, kalervó magzat, a kék kapcás ukkógyermek, ott a lányjal legyeskedik, édeskedik, kedveskedik, félkeze a lónak fékén, másik a menyasszony mellé. Ott a a jócskán játszik, a cinkeblővel cicázik, rézrojtos takaron fekve, babos bundákon heverve. Már adott az Isten reggelt, másnapot az Isten rendelt, akkor a kisasszony mondja, kérdezgeti ki szóba hozza. Hát, te milyen nemzetségből, milyen hatból vagy vitézlő? Nyilván nagy nemből eredtél, főrendű apától lettél. Kullervó, kalervó magzat szóval mondja fölfeleli. Nem eredtem nagyobb nemből, sem nagyobbból, sem kisebbből, vagyok csak középső fajta. Kalervónak satnya sarja. Tökfejű fia szegényke, félnótás silány legényke. Ám de mondd el, ten családod, vitézhatból származásod, ugye nagy nemből eredtél, főrendű apától lettél. A kisasszony fölfeleli, ő szavát én így emeli. Nem eredtem nagyobb nemből, sem nagyobbból, sem kisebbből, vagyok csak középső fajta, kalervó, alacsony sarja, silány kislánya, sanyarú, gyönge gyermeke, nyomorú. Egyszer még kicsiny koromba, még édesanyámnál voltam, eprézgettem kinn az erdőn, szedtem földön a szamócát, hegylejtőjén a bogyócskát, málnát szedtem fenn a lejtőn, szedtem egy nap, ott is háltam, szedtem nappal, szedtem másnap, hát én harmadnapra kelve hazautat nem találtam, az út erdőbe vezetett, az ösvény sűrűbe veszett. Ottan ültem, sírdogáltam, sírtam egy nap, másnap újra, hát én, harmadnapra jutva, jókora halomra hágtam. Egy magas tetőn megálltam, ott kiáltoztam, hujáztam, feleltek az erdők vissza, mind a tisztás hangoztatta: Ne bomolj, bolond leányka, ne zúg esztelen hiába, úgyse hallik az odáig, nem hallik szavad hazáig három-négy nap elteltében, öt-hat napra legkésőbben halálomat eltökéltem, kimúlásra készülődtem. Mégsem jött el én halálom, inségesnek elmúlásom. Ha elér halálom hitványt, végem boldogtalan kislányt, egy évvel azután, aztán már harmadik nyárra jutván, mint fűszál kinyíltam volna, mint virág virultam volna, mint földi finom szamóca, piros áfonya bogyócska, s nem lenne így szörnyű végem, nem ért volna ilyen szégyen. Alig ezt, hogy elmondotta, alig egyszer elzokogta, kiszökkent a számból setten, futott a folyóhoz menten víznek vészes forgójába, zúgó-búgó csorgójába. Ottan vesztét elvégezé, ott halálát megszerezé, torniban talála enyhet a habok között kegyelmet. Kullervó, kalervó magzat szánkójából talpra szökken, kezde siratozni szörnyen, panaszkodni nagy keserven. Ó, inségi életemnek, ó, félelmi bús fejemnek, hogy saját hugommal háltam, szülém szültét meggyalázta. Ó, atyám, ó, én anyácskám, én öreg nevelő drágám, miért is alkottatok engem, Mit hordoztatok, keservest? Jobb lett volna meg se lennem, nem születnem, fel se nőnöm, e világra nem vetődnöm, föld színére sose jönnöm. A halál is rosszul tette, a korság is elvétette, hogy engemet meg nem rontott, másod éjjel meg nem folytott. Késsel lójármát nyiszálja, vassal járom szíját vágja, azzal felpattan lovára, jó hókája oldalára, nyargal az úton előre, valamelyest vágtat véle, atya udvarára ére, önnön ősi ház helyére. Udvarra kinéze anyja. Ó, anyám, én gondviselőm, én nyomorult fölnevelőm, miért nem hagytál engem szülvén ott a fürdő folytó füstjén, miért az zárt reá nem toltad, fiat füstbe nem folytottad, másod éjjel meg nem ölted, vászon vízbe nem vetetted, mennyezetről le nem lökted, bölcsöm tűzlángra nem szántad, póján parázsba nem hánytad. Falunk faggatózott volna, miért a pója nincs a házba, miért a fürdő bé van zárva. Te meg válaszoltál volna, bölcsőt tűzön elégettem, a póját parázsra vettem, fürdőházban sört kelettem, malátát ízesítettem. Szólal anyja jó előre, tudakolja a szülője. Mi bajott, fiacskám néked, Milyen bú talál a téged, Mintha túan elából jönnél, manalából menekülnél. Kull Lervó kalervó magzat szóval mondja, fölfeleli. Megvan immár a nagy a szörnyű szerencsétlenség. Hajadon húgommal háltam, Szülém szültjét meggyaláztam. Adót vittem, onnan jöttem, Földnek bérit megfizettem. Egy leány jött vélem szembe, avval estem szerelembe. A leány az én hugom volt, anyám szülte hajadon volt. Az a vesztit elvégezi, ő halálát megszerezé, víznek vészes forgójában, buzgó forró csurgójában. Magam észszel föl sem érem, nem is sejtem, nem is értem, hol fog vesztem rám szakadni, mi fog hitványt meghaladni. Üvöltő toportján torka, morgó medveszája, marka, hasa tengercet halának, foga tengeri csukának. Anyja szóval fölfeleli: Ne legyen, fiacskám, veszted üvöltő toportján torka, morgó medveszája, marka, S ne juss halnak hasába, félelmes csuka fogára. Ott van Szóomi nagy szigete, Szávó széles szögelete, bűnös embert rejtegetni, rossz tetteit eltemetni. Öt-hat évig rejtez ottan, kilenc évig egy az idő még hoz kegyelmet, az évek a búra enyhet. Kullervó, kalervó magzat szóval mondja, fölfeleli. Nincs kedvem, hogy bújdokoljak, én gonosz kereket oldjak, megyek sír szája elibe, halálháza közelibe, nagy viadalmok helyére, férfiak ölőterére, még untónak ép a bőre. A gazember nincs ledöntve. Atyám kékje megbosszulva, megtorolva szülőmbére, megfizetve minden sérve, magam bántalminak bére.